Üdvözlöm Önöket, ez itt a BMS Tech Podcast, tudják, a műsor, ahol igyekszünk közérthetően beszélni az informatikáról, és a közérthetőségben természetesen most is tettes társam Tiba Tamás, az Ingram Micro Magyarország Kft. Oktatóközpontjának és demócentrének vezetője. Szia Tomi! Én is köszöntöm a kedves nézőket, hallgatókat, szia Sasa! Üdvözöllek, és természetesen most nem vagyunk egyedül, mert folytatjuk a beszélgetést egyébként, amit az elmúlt adásban elkezdtünk a mesterséges intelligenciáról. Vendégünk, és itt van körünkben Mácz Ákos oktatótréner. Szia Ákos! Szervusztok, én is köszöntöm a hallgatókat és a nézőket. Bevallom, egy kicsit zavarba voltam, hogy mutassalak be, de aztán itt menet közben rájöttem, hogy ez egy jó beszélgetés indítás lesz majd, hogy bemutatod magad, de egy pici türelmedet kérem. Nézőktől pedig azt kérem, hogy iratkozzanak fel műsorunkra, amíg jönnek együttműködő partnereink. Partnereink: Ingram Micro Magyarország Kft. Hewlett Packard Enterprise. Ott2U. Már is itt vagyunk, folytatjuk, jobban mondva kezdjük a beszélgetést Ákossal. Híres mesterséget címere, mit írnál erre a címerre? Mindenképpen az, hogy vállalati tréner, aki a mesterséges intelligencia gyakorlati felhasználásra tanítja a hallgatóit. Egyébként pedig közgazdász vagyok, közel 30 éve a telekommunikáció, illetve a digitalizáció területén dolgozom, illetve néhány éve már tanárként is igyekszem az ismeretterjesztésben részt venni. Evezzünk is rá arra, hogy jön a szakmai életedbe a mesterséges intelligencia, és az első kérdés alapvetően adódik, hogy mikor döntöttél úgy, vagy mikor jött el az a pont, hogy a felhasználókra koncentrálsz a tréningjeinden, oktatásaidon? Egy kicsit messzebbről indítanék, körülbelül olyan 5 éve foglalkozom mesterséges intelligenciával, amikor is a szakmám keretében lehetőségem volt részt venni a mesterséges intelligencia koalíciónak a munkájában. Ez még a 2022-es generatív mesterséges intelligencia korszak előtt. Ez a nagy robbanás előtti Ez még a nagy robbanás előtti. Természetesen már akkor is éreztük a szelét ennek az új lehetőségnek, digitális forradalomnak. Aztán, amikor 2022. novemberében ránk rúgta az ajtót a generatív mesterséges intelligencia, akkor láttam azt, hogy az emberek kíváncsian és nagyon helyesen elkezdik használni a mesterséges intelligenciát. Aztán, ahogy telt és múlt az idő, azt vettem észre, hogy ez a használat, ez nagyon kezdetleges, és megreked egyfajta szinten. Világos. Aztán jöttek olyan szakértők és előadók, akik egyébként rendkívül szemléletes demókat mutattak a hallgatóságoknak, de ez mégiscsak egyfajta ilyen frontális oktatás, frontális bemutató volt. És hogy az eredeti kérdésedre válaszoljak, onnan jött az ötlet, hogy beszélgettem egy olyan volt kollégámmal, aki az egész életét a multi világban töltötte, for-profit cégeknél, és amikor beszélgettünk a mesterséges intelligenciáról, akkor mondja nekem, hogy Ákos, képzeld, most már a 3. olyan előadáson vagyok túl, amit egy nagyon jó szakértő tartott, és nagyon jól bemutatta, hogy mi mindenre képes a mesterséges intelligencia, de onnantól kezdve, hogy kijöttem az előadásról, rájöttem, hogy én nem tudom használni. És akkor itt detektáltam egyfajta hiányt a piacon, hogy mi lenne, hogyha olyan oktatást állítanánk össze, olyan képzést, amely a gyakorlati eszközök használatára tanítaná meg a mindennapi embert, akár munkahelyén mire tudja használni, akár a magánéletében. Ákos, és akkor a tapasztalataid szerint leginkább egy vállalatnál a vezetők, vagy az alkalmazottak nyitottak és vágynak a tanulásra? A kép nagyon összetett. A felmérések azt mutatják, hogy ez a leghatékonyabb befektetése egy piacon lévő vállalatnak, amikor a mesterséges intelligencia nyújtotta lehetőségeket ki akarják használni. Az oktatás, a képzés, az ebbe történő beruházás. Szerencsére azok a vezetők, akik ezt időben fölismerik, azok lépnek is, és már érezhető is a piacon, hogy az ilyen típusú képzéseket nem csupán keresik, de meg is rendelik.
A munkatársak pedig rendkívüli módon hálásak, és nyitottan jönnek ezekre a tréningekre, és vesznek részt ezeken a képzéseken. Majd a műsor végén megtippelem, hogy melyik volt ez a közös ismerősünk, aki ezt megkérdezte tőled, ezt a tanfolyamot. Ellenben az elmondottak alapján adódik, hogy melyek azok a készségek, amelyek struktúrált oktatásban sajátíthatóak el ezen a területen. Én szeretem azt az analógiát felhozni, hogy ha visszatekintünk a múltba, akkor a 20. század elején nem létezett olyan, hogy autóvezetési kompetencia. Világos. Nem voltak autók, így ilyen kompetencia sem volt, és nem is volt rá szükség. Aztán megjelentek az autók, és kiderült, hogy erre szükség van. Egy mai vezetéshez mire van szükségünk? Ugye egyrészt tanuljuk meg elméletben a KRESZ, tudjuk a szabályokat, hogyan kell biztonságosan, helyesen és jól közlekedni. Utána beülünk az autóba, és megpróbáljuk megtanulni, hogy ténylegesen hogyan is kell vezetni. Azzal kezdjük, hogy megtanuljuk, hogyan kell elindulni, mit jelent a gáz, mit jelent a megállás, a fékezés, mit jelent később a kanyarodás, a gyorsabb tempó, az, hogy hogyan előzök, hogyan oldom meg azokat a bonyolult forgalmi szituációkat a gyakorlatban, ami egyébként nap mint nap többször is előfordul. És bár az elméletben meg tudjuk tanítani neked, hogy figyelj majd egy ilyen kereszteződésben, és viselkedj így, hogyha eléd ugrik egy szarvas, de valójában ki kell alakulni benned egy olyan helyes kompetenciának, ami képessé tesz téged arra, hogy az adott forgalmi szituációt, közlekedési helyzetet te magad hogyan fogod megoldani. Világos. És gyakorlatilag a mesterséges intelligencia, a generatív mesterséges intelligencia és annak használata nagyon hasonló ehhez. Érdemes néhány alapszabályt megtanulni, néhány módszertant megtanulni, de utána azt, hogy te saját magad, a saját munkádban hogyan tudod használni, hatékonyan használni és eredményesen, úgyhogy neked könnyebbé tegye a munkádat és az életedet, az ezen a képzésen elsajátítható. Ákos, én azt szeretném kérdezni ezzel kapcsolatban, hogy az ilyen etikai és biztonsági szempontokat, például, hogy egy cégnél mit nem tehetsz bele egy promptba, azt hogyan építed te be az oktatási tematikába, a tananyagba? Ez egy annyira fontos kérdés, hogy a 2, 3 vagy 4 napos tréningemen folyamatosan beépítve ismételjük ezeket az alapszabályokat. Én úgy szoktam mondani, hogy amióta ez a digitális világ megjelent, fontos, hogy a digitális immunrendszerünket fejlesszük. Pláne most, hogy itt van a mesterséges intelligencia korszaka. 3 pillére van ennek a digitális immunrendszer erősítésnek. Az egyik az az, hogy hogyan kezeljük a személyes adatainkat, és hogyan bánjunk a személyes adatainkkal. A második, hogy hogyan kezeljük az üzleti adatainkat, a vállalatunk, vállalkozásunknak az adatait, az ügyfeleink adatait, és egyébként pedig hogyan alakítsam ki magamban a kételkedésnek a képességét, hogy amiket én a mesterséges intelligenciától megoldásokat, eredményeket kapok, hogyan kételkedjen benne, és hogyan legyek kellően kritikus. Visszatérve a kérdésedre, gyakorlatilag a személyes adatok védelme, az üzleti adatok védelme, illetve a kritikus gondolkodás megléte, ami nagyon fontos ebben a témakörben. Ez nagyon fontos, ez a téma, amit a Tamás idehozott, vissza fogunk rá térni, de amikor készültem erre a műsorra, egy új fogalommal, számomra új fogalommal találkoztam, és a kérdés most mind a kettőtökhöz szól, digitális írástudás. Ez mit jelent? Ugye a digitális világban való érvényesülés és biztonságos közlekedésnek egy nagyon fontos eleme, hogy hogyan is vagyok képes a digitális eszközöket használni. És miután ez a kompetencia egy horizontális kompetencia, ezért mindegy, hogy egyébként te milyen szakmában dolgozol, erre a kompetenciára szükséged van. Ugyanúgy, mint a hagyományos horizontális kompetenciákra, tehát írás, olvasás, számolás, ugyanúgy a digitális írástudást is használnod kell szakmától függően mindenütt. Ezeknek vannak alapszabályai, és ezeket tudjuk egy-egy ilyen képzésen fejleszteni, javítani. Tamás, mivel egészítenéd ki? Hát itt ugye a mesterséges intelligenciával kapcsolatban beszélgetünk erről a kompetenciáról, és szerintem Ákos nagyon jól látja,
Sőt, nagyon tetszett nekem ez a jogosítványos analógia, amit az előbb ugye fölhozott. Én annyival egészíteném mégis ezt ki, hogy ha mesterséges intelligenciáról beszélünk, akkor igazából ehhez a kompetenciához, amit Ákos előbb mondott, a kételkedés, tehát az, hogy hogyan ellenőrizzük le a kapott adatokat, hogy annak a hitelességét is vissza tudjuk ellenőrizni, ez is hozzátartozik, nem csak a használat. Ha már a használat, nagyon sokszor hallom a szerepkör megadásának jelentőségét, és itt most gondolom nem a saját szerepkörömet kell megadni, amikor egy nagynyelvi modellel beszélgetek, de a szerepkör megadása az ő számára és a végkimenet tekintetében miért fontos ez? Ez egy általános módszertannak egy meghatározó eleme, a szerepkör megadása. És megint egy picit távolabbról indítanék. Ugye az a 35-40 év, amióta a személyi számítógépek nem csak berobbantak, de ugye gyakorlatilag mindenki elkezdte használni, azok a felhasználói programok, irodai szoftverek, amiket mindannyian használunk, Word, Excel, PowerPoint és a többi hasonló, az valahogy úgy működött, hogy nekem mindig volt egy explicit utasítási lehetőségem. Tehát a Wordben én meg tudtam adni, hogy ekkora margót szeretnék, ilyen sortávolságot, ide akarok sortörés, stb. Az Excelben függvényeket használtam, összeadásra, átlagolásra és számtalan egyéb dologra, grafikonok előállítására. Világos. A PowerPointnál hasonló. Explicit meg tudtam mondani. A mesterséges intelligenciával való együttműködés az nem ilyen. Ezért beszélünk teljesen új kompetenciákról, amiket ki kell alakítanunk, ugyanis a mesterséges intelligenciának nem tudsz explicit és mindig megismételhető utasításokat adni, azonban ki tudsz alakítani egy nagyon jó együttműködést a mesterséges intelligenciával. És ennek az együttműködésnek vannak alapszabályai. És itt jön be a szerepkör megadása, amikor is én azt mondom, hogy te egy képzett, gyakorlott agrármérnök vagy, aki a csemegeszőlő termesztésben szereztél tapasztalatokat, nem csupán a szaporítással, a termésbetakarítással, de a növényvédelemmel is foglalkozol. Ugye? Nagyon specifikáltam azt, hogy kihez fordulok, és kitől kérem a tanácsot, vagy az együttműködést. És ennek a lényege az, hogy az a válasz, amit én kapni fogok, sokkal fókuszáltabb, sokkal inkább testre szabottabb, sokkal inkább azt a választ fogom kapni, amire nekem valójában szükségem van. Mennyire legyen részletes egy prompt, ha már itt tartunk? Minél részletesebb, annál jobb. Ugye a promptolásnak, vagy ennek az együttműködésnek számos egyéb eleme van a szerepkör megadásán kívül. Minél pontosabban definiálom a feladatot, minél pontosabban definiálom a kimenetet, a kontextust és egyéb részleteket, annál pontosabb és annál hitelesebb választ fogok várhatóan kapni. Hát én azt gondolom egyébként, hogy egy jó prompt egyensúlyt teremt. Tehát, hogy megfelelően precíz, de nem túl sok. Ugye azért a túloldalon, az adatközpontban a hosszabb prompt az nyilván több számítási kapacitást is igényel, tehát itt ebből a szempontból is mérlegelni kell. Az előbb szóba került 2022, a nagy robbanás, a nagy nyelvi modellek robbanása, és a ChatGPT volt ez akkor, de hát azóta számtalan modell van, Grok, Gemini, Claude. Hogyan válassza ki a tisztelt nagyérdemű, a kedves felhasználó, hogy milyen feladathoz mit használjon, mindegyik feladathoz ugyanazt használjam? Ebben hogy lehet tájékozódni? 3 évvel ezelőtt berobbant ugye a ChatGPT, mint zászlós hajója ennek a technológiának, akkor ugye szöveges modellként jelent meg. Mára eljutottunk oda, hogy a legnagyobb modellek már úgynevezett multimodiális modellek, amik azt jelentik, hogy több dologra alkalmasak, több dologra képesek, egyfajta multifunkcionális munkatárs, ha úgy tetszik. A tréningjeimen egyébként 10 ilyen nagy nyelvi modellel szoktunk megismerkedni, és 10 ilyen nagy nyelvi modellel dolgozunk, és én mindig azt szoktam mondani a hallgatóimnak, hogy majd ki fog alakulni az a kémia, amelyikkel te a legjobban tudsz együttműködni.
illetve ki fog alakulni az a tapasztalás is, hogy melyik modellt mire fogod tudni te magad használni. És megint csak maradnék itt már a vezetés analógiájánál. Ha már ennyire tetszett. Hogy a vezetés az egy olyan kompetencia, ami horizontálisan ad egyfajta képességet arra, hogy tudjál vezetni. Amikor megtanulsz, akkor nem autómárkák szerint tanulsz meg vezetni, hanem általánosan vezetni tanulsz, hogy utána majd be tudj ülni egy ilyen autóba, egy olyan autóba, meg egy amolyan autóba. És majd akkor ki fog neked alakulni, hogy mi az, amit te leginkább szeretsz használni, de egyébként a cél az ugyanaz, A-ból B pontba eljutni. Látod, még jobban illeszkedik Ákosnak ez az autóvezetés kompetenciája a témához. A helyzet az egyébként, hogy az előző adásban már beszélgettünk arról, hogy a forrásokat kell tudni ellenőrizni, és a kritikus szemlélet. Beszélgettünk erről az előző adásban Tamással. Ezt hogy lehet behozni egy tanfolyamra? Ez egyébként mind a kettőtökhöz szól ez a kérdés, hogy egy ilyen tanfolyami környezetben hogy lehet erre rávenni a hallgatókat, vagy mit kell ennek érdekében megtanulniuk? Ezek a tréningek, ezek a képzések úgy vannak felépítve, hogy rengeteg életből hozott példát dolgozunk föl. Mindenki egyesével földolgozza az adott feladatot, megpróbálja megoldani valamelyik nagy nyelvi modellel, majd ezt követően földolgozzuk, reflexiókat fogalmazunk meg, a saját tapasztalatunkat. Mennyire vagyok elégedett a válasszal, mennyire érzem hitelesnek, mennyire olyan, amit én elképzeltem, struktúrájában, tartalmában és megbízhatóságában. És miután mindannyian betesszük a saját élményeinket, ezáltal tudunk abból is tanulni, hogy másoknál hogyan sikerült, illetve saját magamnál hogyan sikerült. Én azt gondolom, ez egy nagyon jó szemlélet. Tehát a kísérletezés, ugye mindig az a legjobb forrása az ismeretek elsajátításának, és ezzel kapcsolatban én úgy gondolom, ez egy olyan dolog, amitől nem kell félni, kísérletezni kell vele, de hinni nem szabad. Hosszant lehetne erről a témáról beszélni, de két kérdés még mindenképpen itt van bennem, mielőtt lezárnánk a beszélgetést. Az egyik, hogy hogyan lehet egy tanfolyamnak, vagy hogyan tudod mérni a tanfolyamaidnak a hatékonyságát? Hogyan lehet ezt mérni? Minden tanfolyam egy folyamat. Van egy kiinduló állapot, meg egy végállapot, de természetesen az sem a vége. Én mindig arra biztatom őket, hogy csak most kezdődik igazán, hiszen a tanultakat neked a saját életedben alkalmazni kell. Szoktam felmérést csinálni induláskor és a végén, és akkor megnézzük azt, hogy valójában érez-e a hallgató magában előrelépést, vagy sem. Hála Istennek azok a visszajelzések, hogy nagyon pozitív fejlődésről tudnak beszámolni a hallgatók, nagyon nagyra értékelik azokat, amiket tanulnak, és mindannyian általában úgy fogalmaznak, hogy igen, fogom tudni használni a saját életemben is. És nem véletlenül nézek rá, Tamás, mert szeretném ide behozni az oktatóközpont kérdéskörét, hogy egy oktatóközpont hogy tud ebben a tanfolyamban részt venni, mi közöttetek az üzleti kapcsolat? Hát ugye erről az oktatás témáról beszéltünk már a múltkori adásban, de nagyon fontosnak tartom akkor most elmondani, hogy egyébként Ákos tart nálunk tanfolyamot. Tehát az üzleti kapcsolat az, hogy az Ingram Mikro Oktatóközpontban elérhetőek Ákos tanfolyamai. És a végére az a kérdés, ami a leginkább foglalkoztat, és részlegesen én erről már az előző műsorban kérdeztelek, Tamás, de érdekel mind a kettőtök véleménye, hogy mi az a legfontosabb tanács, amit adnátok annak a felhasználónak, aki most kezd el ezzel a világgal ismerkedni, aki most kezdi el használni munkában, magánéletben, a nyaralás tervezéséhez, bármihez a nagynyelvi modelleket. Én ezt úgy tudnám megfogalmazni, hogy nyitott hozzáállás. És szerintem ez a legfontosabb, hogy nyitottan tudunk-e hozzáállni ehhez a kérdéshez, vagy sem. Amikor megérkeznek a hallgatók a tanfolyamra, mindig meg szoktam kérdezni, hogy mennyire használjátok már, illetve mi a hozzáállásod. Ugye plusz-minusz 10-es skálán ezt mérni lehet, lőd be magadat, hogy mi a hozzáállásod. Nagyon pozitív a véleményed, és nagyon bizakodó vagy vele kapcsolatban, esetleg negatív, esetleg vannak benned félelmek. És ehhez képest megnézzük azt, hogy a tanfolyam végén hova jutunk el.
azt látom, hogy ahogy kezdik megismerni, és ahogy elkezdik ténylegesen hatékonyan használni, tudatosan és felelősen, már is oszlik a félelem, már is helyén kezdik kezelni ezt az egész technológiát. A legfontosabb a nyitott hozzáállás. Tamás. Ákos, ha már ezt ilyen 10-es skálán méred, van-e, hogy valaki 10-est ad magának? Sőt, el tudjuk érni a 10-est, mert én egy kicsit úgy érzem, ez egy mindig mozgó skála lesz, nem? Ez mozgó skála, de az nagyon érdekes, hogy amikor a tanfolyam elején kérdezem meg, hogy ki mennyire használja már, többen is 8-9-10-es értéket adnak. És miután részt vettek mondjuk egy 2 vagy 3 vagy 4 napos tanfolyamon, utána mondják, hogy ők nagyon rosszul lőtték be az elején azt a 8-as, 10-est, mert valójában rengeteget kaptak. Tehát el szokták mondani, hogy Ákos, te egy hatalmas ajtót nyitottál most ki előttünk. Mivel egészítenéd ki az én kérdésemet? Nem akartam már ezt kiegészíteni semmivel, de én úgy érzem, hogy ez a 10-es pont ezen a skálán, ez valahol a végtelenben van, tehát ezt mindig üldözzük, mindig csak szeretnénk elérni. És az eredeti kérdésekre is válaszolnék, én csak azt tudom mondani, amit a múltkor is mondtam, a legfontosabb, kételkedj, ne bízz benne. Az a helyzet, hogy tőled tanultam, és örülök, hogy ez a szó összetétel nem hangzott el, de ezzel szeretném zárni a mai beszélgetést. Rendezd a viszonyod. Ugye van valami ilyen mondatod a tréningeken, úgyhogy én ezt üzenem itt a nézőknek, hallgatóknak is, és remélem, hogy segítettünk benne, hogy tudják rendezni a viszonyukat. Ákos, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm szépen. Tomi, téged várlak vissza majd a következő adásra is, mint állandó beszélgetőtársamat. Köszönöm, hogy itt voltál, neked is. Köszönöm a lehetőséget. Önöknek is köszönöm, hogy itt voltak és megnéztek minket, és természetesen, mivel itt az év vége van, köszönöm az egész éves kitartásukat és felénk való jóságukat, hogy néztek és követtek minket. Találkozunk 2026-ban. Ha témajavaslatuk, kérdésük, észrevételük van, akkor a lent olvasható e-mail címre természetesen írjanak, kövessenek minket a social médiában, és hát rendezzék a viszonyokat az AI-jal. Minden jót, hello! Partnereink Ingram Micro Magyarország Kft. Hewlett Packard Enterprise. Pod to you.